lenne, ha a 18. születésnapjára mindenki kapna ajándékba egy vonatbérletet, amivel egy hónapig utazhat Európában? Ezzel az ötlettel állt elő két német aktivista tavaly előtt. A kezdeményezés felkeltette az érdeklődését politikusoknak Brüsszelben, és azóta is járja az Európai Unió intézményeit. Honnan jött a gondolat, kik döntenek róla, hogy megvalósul-e? Lássuk, mekkora utat kell bejárni az Európai Uniós intézményekben hozzá, hogy egy középiskolás felszállhasson a vonatra Gyulán, és leszállhasson Nyugat-Európában. Berlinben dolgozik Vincent Immanuel Herr és Martin Speer, akik 2 éve levelet írtak az Európai Unió vezetőinek, hogy támogassák a fiatalok vonatozását. Többen is rámozdultak az ötletre, és komoly válaszokat írtak. Hogy lehet ez? Es hat einfach dieses Jahr genau den Nerv der Zeit getroffen. Anfang oder Ende Juni hatten wir die Brexit-Entscheidung. Momentan geht in Europa viel drunter und drüber. Es wird viel über Krise gesprochen, viel über auch ein mögliches Ende der Europäischen Union. Und die Frage ist, wollen wir weitermachen wie bisher und weiter den Weg runtergehen, zurück zum Nationalstaat, Renationalisierung, große Probleme zwischen den Ländern, oder sagen wir probieren was ganz Neues. Wir wollen wirklich Europa fördern und wir wollen sicherstellen, dass alle zukünftigen Generationen Europa kennenlernen können, dass es ihre Heimat wird. Das große Ziel ist es, dass es kein Auswahlverfahren gibt, sondern jeder diesen Gutschein bekommt. Und das unterscheidet es auch so anders von anderen EU-Programmen, wo man sich bewerben muss oder man muss Kriterien erfüllen. Und hier kommt wirklich die EU mit einer ganz konkreten Idee in das Leben von jedem jungen Menschen. 5,5 millióan töltik be évente a 18 éves korukat az Európai Unióban. Ha mindannyiuknak vesznek egy havi bérletet, a vonattársaságok nagyon jól járnak. Vajon mit szól az ötlethez a német vasút? Ich glaube, es ist noch zu früh, um hier eine Aussage machen zu können. Wichtig ist, muss erstmal ein entsprechender politischer Konsens gefunden werden, ein entsprechendes Programm aufsetzen und umsetzen zu wollen. Und dann würden die Europäischen Bahnen und ihr Verband CER diese Initiative begrüßen und unterstützen. A labda tehát az Európai Bizottságnál pattog, akik végső soron beosztják, hogy mire mennyi pénz jut az Európai Unió ifjúsági programokra szánt költségvetéséből. Az egyik magyar európai parlamenti képviselő igyekszik meggyőzni a kollégáit és az Európai Bizottságot, hogy van értelme belevágni a projektbe, de a munka nem egyszerű. Ebben a bizottságnak egyet kell érteni, hozni kell parlamenti többséget hozzá, át kell vinni a saját szakbizottságunkon, a TRAN-on, utána meg kell keresni a budgetbizottságot, ott is kell valami lobby, és kell hozzá egy jó adag média támogatás, mert hogyha valamit fölkap az európai sajtó, ha a közösségi médiában jelen van az ügy, akkor könnyebb utána támogatókat találni. Az én dolgom az lesz, hogy a turisztikai szakmát is partnerségül hívjam, hogyha már adunk lehetőséget utazni a kevésbé tehetős fiataloknak, akkor biztosítsunk hozzá nagyon olcsó, elérhető szállásokat is. We should not focus so much in the challenges that we have now in finding, how much are you going to spend in hotels and so. They will find their ways. If they find their ways at home, to spend money with friends, drinking beers, as Wim was saying before, they will find a way also to find it. They could sleep on the train. Not all train companies might like that. They could sleep in the park. That's not great in the winter. The hostel world is developing enormously. So one of the interesting things is hostels is seen as a poor person's refuge in the United States. It's seen as very interesting in Europe. Why would we subsidize a product today that is on the market, that is working well? Already today, 70% of the Interrail tickets are bought by young people under the age of 26. We'll have to work in a future weeks or months with the Commission on the way how to resolve all the technicalities so that we don't breach the competition law. Of course, he would have a problem if he says that there will be something like a direct award given to the hands of the Eurail or Interrail. Half of our generation is not connected. They don't travel, they don't do Erasmus. Yes, I'm a big fan of the program, but it only reaches a very select few. I propose that we make a bold step, a visionary step, and say we do something that we have never done before, we do something that's all-inclusive. I agree. Lesz projekt. Az idén egy tesztüzemmódban elindulunk. A bizottsági előterjesztésben nem kizárólag vonatos tiketről beszélünk,
hanem egy költségkeretről, amit le tud hívni az a szerencsés fiatal, aki ezt most a tesztétben elnyeri, amit ő föl tud használni buszos közlekedésben is, és a bizottsággal leszerződött, akár például repülőtársaságoknál is. Osztálykirándulásokat finanszíroznak? Ez ellen tiltakoztam, mert hogyha ezek csak osztálykirándulások, akkor az a szűk mag, akik együtt utazunk Szegedről Berlinbe, ugyanúgy össze lesz zárva, belső osztályközösség életet él, akkor nem fog ismerkedni német, cseh, szlovák, belga fiatalokkal, hanem tényleg egy osztálykirándulássá válik. A tesztév szeptembertől indul, és iskolai közösségek jelentkezhettek rá az Európai Unió e-twinning programján keresztül. Vajon elvezete ez oda, hogy egyszer tényleg több millió fiatal megkapja a lehetőséget az ingyen utazásra? Megkérdeztem az Európai Bizottságtól. I don't want to raise too high of the expectations because not all the youth will be able to travel through these pilot projects. It will be limited. We will be able to address up to 7,000 young people, and as I said, there will be country-based quotas. If the results are positive, we will then launch a much bigger project later on, probably in the next financial period, because the finance is needed for that. If we want to provide something like that for all European youth, we would need between 2 to 3 billion euros per year. So it means that a big project can begin after 2020? The big one, yes, if things go well. Az első cikk óta, ami tavaly előtt megjelent az ingyen vonatozásról, mostanra odáig jutottunk, hogy jövőre az Európai Unió 5000 fiatalnak fizeti az utazását. Ebbe a tesztkörbe Magyarországról körülbelül 70-en kerülnek be. Hogyha a teszt sikerül, és kiharcolják rá a pénzt a költségvetésben, akkor 3-4 év múlva talán sokkal többen is útnak indulhatnak.